szeretettel köszöntök mindenkit, elkezdjük a megnyitót, úgyhogy megkérek mindenkit, hogy fáradjon ide. Különösen a résztvevőket szeretnék. Még egyszer üdvözlök mindenkit, Bajger Kovács Linda vagyok, a képtár vezetője, és a jeles alkalom, amiért összegyűjtünk, Vörös Andrásnak a Work in Progress című kiállításának a megnyitója. Az az igazság, hogy hát Andris visszatérő vendég, hazajár a képtárba, aminek én nagyon örültem, ugyanis bár minden kiállításunk ennyire gördülékenyen valósulna meg. Úgyhogy én mindenki előtt előjáróban is szeretném megköszönni Andrásnak a munkát, és hogy elhozta bemutatni a munkáit. Szeretném felkérni dr. Pintér Rómeó alpolgármester urat, hogy mondja el köszöntőjét. Jó napot kívánok, mélyen tisztelt hölgyeim és uraim! Nagyon-nagyon sok szeretettel és megkülönböztetett tisztelettel köszöntök mindenkit városunk minden polgára nevében. Amikor készhez kaptam ennek a kiállításnak a meghívóját, akkor egy igazi hamisíthatatlan mosoly jelent meg az arcomon, hiszen pontosan tudtam, hogy mire ez a meghívó a hivatal postázójából elért az én asztalomra. Gyakorlatilag azt jelenti, hogy erről beszél a félhivatal, és vannak, akik nevetnek, vannak, akik mosolyognak, és persze vannak, akik megbotránkoznak. De azt gondolom, hogy talán ez is már az a meghívó, ahogy invitáltak minket erre a tárlatra, egy igazi Vörös Andrásos momentuma volt ennek az egész programnak, és talán minden benne volt minden benne volt, amit Vörös András művészetéről tudunk. Aztán amikor megnéztem a kiállítás címét, ugye Work in Progress, akkor eszembe jutottak még fiatalabb éveim, amikor a szabadidőm egy részét számítógépes játékok előtt töltöttem, hiszen abban az időben, amikor még nem járt ott az informatika fejlettsége, és a játékokban sem történt minden olyan gyorsan, ez az in progress, ez nagyon sokszor látható volt ugye mentéseknél, fejezetváltásoknál, vagy különböző momentumainál a játékoknak. Aztán ahogy tovább gördültem ezen a gondolatfonálon, eszembe jutott egy másik mondat, amely azt gondolom, hogy mindenkinek a retinájára odaégett, aki velem hasonlóképpen, esetleg a 90-es vagy 2000-es években megfogott valamilyen konzolt, és ez a mondat, ez így hangzik, hogy everything not saved will be lost. Ugye ez a Nintendónak volt az elköszönő képernyője, és nem jelent mást, hogy minden, ami nincsen elmentve, el fog veszni. És belegondoltam abba, hogy mennyire folyék egyszerűségű mondat ez, mégis mennyire húsba vágóan igaz. Hány olyan művészünk lehet, akinek a munkáját nem ismerhetjük meg azért, mert az elődeink nem gondoskodtak arról, hogy az életmű, az alkotások és ezekhez az alkotásokhoz fűződő fantasztikus és egyedi történetek megmaradjanak az utókor számára. Hány olyan fantasztikus mű lehet, akinek bár az alkotóját ismerjük, az életművét mégsem ismerhetjük teljes egészében, mert valamilyen oknál fogva egy-egy mű, egy-egy festmény, vagy egy-egy történet nem maradt fel a számunkra. Itt 2025-ben még nem tudhatjuk azt, hogy 100 év múlva az utókor majd mely művészeinket fogja értékelni, és miként fogja értékelni. Nem tudjuk, hogy melyik lesz éppen a felkapott, és azt sem tudjuk, hogy melyik műtárgyak lesznek a gyűjtők célkeresztjében. Nekem az a személyes álláspontom, hogy a Vörös András képek ilyen képek lesznek. Egy azonban biztos, hogy itt a városunk közösségének a legnagyobb felelőssége az, hogyha kortárs művészeink életművét nézzük, hogy közreműködjünk abban, hogy ezek a képek, ezek a történetek és ezek a fantasztikus életutak elmentésre kerülhessenek. Hiszen, hogyha elmentjük őket, akkor nem tudnak elveszni, és hogyha nem tudnak elveszni, akkor megmentettük őket az utókor számára. Hiszen állhatunk itt Riprónai Vasszari Galimberti városába, hogyha nincsenek kortárs képzőművészeink, nincsenek olyan festőink, akik most velünk együtt alkotnak, akikhez kapcsolódóan személyes élményeink, személyes emlékeink és személyes történeteink lehetnek, akkor mit sem ér a városunk gazdag kulturális története, hogyha a jelene üres. Hiszen, hogyha a jelene üres, akkor nincsen jövője sem. Éppen ezért vagyok nagyon-nagyon hálás azért, hogy személyesen ismerhetem Vörös Andrást,
és hogy itt a Vaszari Képtárban, ahogy Lilla már előttem elmondta, visszatérő vendégként köszönhetem őt, és visszatérő vendégként köszönhetem az ő művészetét is. Bízom benne, hogy még nagyon-nagyon sok ilyen alkalmon lesz, amikor találkozhatunk, és nagyon-nagyon sok ilyen nagyszerű alkotást láthatunk majd Andrástól a város valamely kiállító terének falain. Én tiszta szívből köszönöm, hogy itt lehetek önökkel, tiszta szívből szeretnék gratulálni Andrásnak ez a nagyszerű kiállításhoz, és ahhoz az életműhöz, amelynek egy apró szeletét ma megismerhetjük itt a Vaszari Képtárban, és a megjelenteken keresztül, és a sajtóképviselőink keresztül arra biztatok mindenkit, aki kaposvári, vagy aki akár a városon kívül él, hogy jöjjön el, nézze meg ezeket a képeket, ismerje meg ezt a kiállítást, és segítsen nekünk abba, hogy ezt a művészetet és ezeket az alkotásokat el tudjuk menteni az utókor számára, hiszen hogyha elmentettük, és mindent megtettünk azért, hogy fennmaradjon, akkor bizony meg is mentettük. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt lehetek önökkel. Szeretném felkérni Baki Péter festőművészt, hogy nyissa meg a kiállítást. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim, kedves vendégek! Folyamatban lévő munka, folyamatos munka. Ez köszönt minket, amikor belépünk a kiállítóterembe, és ahogy én az Andrást ismerem, én csak dolgozni láttam. Folyamatosan dolgozik, állandóan alkot, nem tudom, hogy bírja. Hosszú évtizedek óta kísérem figyelemmel Vörös András kollégám munkálkodását, tisztelettel nézve töretlen akarását, megalkuvás nélküli festői és egyéb művészi törekvéseit, akarását, hitét, alázatát a művészet iránt. Ez a fajta alázat a nagyok sajátja. Aki ismeri, tudja, aki nem utána nézhet az életrajzában, András életútja nem egy kitaposott ösvény, nem egy sétaút. Írják róla joggal, élete tele drámai konfliktusokkal, ennek eredményeként súlyos tapasztalatokkal, felvállalt, megvívott harcokkal, küzdelemről küzdelemre haladva, és ez állandóan jelen van minden festői megmozdulásában, a grafikáitól a performance-oikig, és ezeken a műveken is természetesen. Elnézést, de most, hogy írom ezeket a sorokat, az a kép villan belém, hogy András útja olyan, mint amikor valakit arra kényszerítenek, hogy tűsarkú cipőben kelljen folyamatosan friss mészántásban haladnia. Pedig pár méterre tőle ott a műút, tehát elvileg azon is mehetne. Belegondolva, visszatekintve arra a 60 évre, amit ebben a közegben nap mint nap eltöltöttem, sajnos ilyen is volt és van a magyar művészek sorsa, helyzete, 19, 20 és a 21. században is. Persze egyes művészeké, és persze nem keveseké. Ugyanakkor András, ahogy én látom, néha somolyogva, bölcs derűvel szemléli mindezt, és csak alkot és alkot. Mély tisztelet illeti mindezért, és mindazért, amit pluszban vállalt, kiállítások szervezése, művésztelepeket tart életben, a Kaposvár szíve és motorja, a Grotesk Támasza, és így tovább, és így tovább, és így tovább. Ennek tükrében nyilvánvaló, hogy nem véletlenül van jelen a művészetében a vad gesztus, az expresszionizmus, a dadaizmus, a szürrealizmus, az absztrakt, a pop, akár egy művön belül is, ott tobzódnak egymás mellett, néha összesimulva, néha egymásnak esve, kollásként, montásként, fotóként megjelenve, de mindig megkerülhetetlen produktumot létrehozva. A Vörös András képei a befogadhatóság skáláját alaposan végigjárják. Van, amelyiket első pillanatra magadénak érzel, van, amelyikkel meg kell küzdened. De ha alulmarad, sem volt hiába való a küzdelem. Miért is? Mert ha az egész nem is befogadható számodra, azonnal a részletek képesek megragadni, szólni hozzád, és ha szerencsés vagy nagyon nyitott, akkor visszataszik állnak az egész elé,
hogy folytasd a befogadást. Belátom, az esetek egy részében nem egyszerű. A kortárs művek többségénél így van ez, de érdemes küzdeni. Lévén, mert olyan részleteket fedezhetnek fel, oly módon képes hozzánk szólni, lesújtani, felemelni, mosolyra, sírásra késztetni, hogy szinte hihetetlen. Pláne, mikor egy képen belül egynél több stílus, mondani valók zöme zúdul ránk. András műveiből árad a figyelemkeltés vágya, a hit, hogy képes hozzászólni, és hogy te képes vagy befogadni. Kétségtelen, hogy műveinek egy része némi erőszakot is sugal, de sajnos ebben ilyen világban élünk. Ez az erő, ez az általa kreált erőszak, a megértettetés, a közösségi vágy kívánásának ereje. Számomra Vörös András képei gigantikus grafikák, mintsem festmények. Legalábbis a grafikák esetében érzem azt mindig, hogy ránézve ugyan befogadok egy-egy kompozíciót, de szinte egyazon pillanatban rátalálok a részletekre, és ezekről kezdem a magam számára újra összerakni a művet. Itt ezeken a műveken ugyanezt látom, ugyanezt találom. Kicsit nehezíti az ítészek dolgát, mert hogy mindig képes meglepetésre. Az egyik kiáltára hoz 2-3 új képet, mint írtam, nem könnyen, de befogadja az ember, bár ez éppen az adott stílus függvénye is, viszont a következő kiállításra már egy egészen más alkotás kerül ki a kezei közül, egészen más munkákat hoz, és többnyire nem egyet, és nem kisméretben. Itt szeretném megjegyezni, hogy ez a nem könnyen befogadhatóság, ez esetben szigorúan azt jelenti, hogy András egyszer intellektuálisan, másszor érzelmi, esetenként vizuális küzdelemre késztet minket a befogadót. Ezzel is teljessé téve a megismerés, az azonosulás, a befogadás örömét. A művek jelentős részén szerepel az alkotó, jelesül Vörös András. Ez az én olvasatomban azt jelenti, hogy igen, én is itt vagyok, jelen vagyok, a képeimben, néha ugyan álcázottam, máskor pedig teljes valóban, és ez a figurális jelenlét teszi igazán valóságossá az absztrakt, a gesztus, a nonfiguratív stílus elemeket. Ha elődöket keresnék, talán az 50-60-70-es évek alkotóiba keresgélnék, de konkrét elődöt nem tudnék megnevezni, nem is akarnék. Talán a beat korszak és az ezzel járó életérzések kavarolnak bennem, amikor ezeket a képeket nézem. A triptihonok, a diptihonok, a képsorok 4-6 kép egymás mellett alatt akkor is adnak ezen műveknek némi pátoszt, némi hídbéli aurát, ha az alkotójuk nem ezzel a céllal tette egymás mellé őket. A művek barokkos lendülete, kompozíciós sajátosságai kvázi oltárképpé emeli őket, katedrálisát téve ezt a kiállítótermet is. Nem véletlenül nem beszéltem külön-külön András munkákról, csak egyről fogok, erről az egyről is szűkszavúan itt a végén. Azt szerettem volna elérni, remélem sikerült, ahogy András is teszi a műveiben, elszórja kérdéseket, állításokat, felpiszkáljam kíváncsiságukat, hogy felvegyék a kesztyűt, és megküzdjenek András látomásaival. A dezinfektált, ez egy érdekesen és fantasztikusan jól megkomponált nyilvános demonstráció számomra. Ugyan nem biztos, hogy egyirányban gondolkodtunk, és gondolok én, amikor ezt a művet nézem, de úgy érzem, ez a tiltakozás mindenféle az embert, egyáltalán az élőlényeket, civilizációt érő elsősorban mesterséges támadás ellen, legyen az ember saját maga műve, legyen ez elmebetegek által kirobbantott háborús konfliktus, vagy bármi, ami az ember és a természet ellen van. Ez egy remek kiállítás. Rengeteg impulzus robbant bele az érdeklődő lelkébe, agyába. Ez egy nyugtalan kiállítás, mely nyugtalan befogadókat, vagy éppen elutasítókat teremt. Egy absztrakció, mely absztrakciókat szül bennünk, egy Vörös András által teremtett esztétikum. Ez egy András által teremtett, talán nem is evilági visztétikum, melynek esztétikumát érdemes tudomásul vennünk, megértenünk,
és hazavinnünk. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kiáltott meg. Köszönjük szépen! És még utolsónak megszólítanám a Kaposártot. Klári? Szeretném kérni, hogy a Kaposárt Egyesület tagjai jöjjenek ide körénk. Bátran. Egy kis, mivel ma nem hangzott el egyetlen évszám sem, mi úgy próbáltuk ezt a tortát elkészíteni, hogy az van rajt, mivel a Kaposát Egyesület az idén 35 éves, akkor ezt úgy fordítjuk le, hogy András a fél életét ennek az egyesületnek a vezetésére töltötte, és hát itt, akik itt állnak körülöttem, mind sok szeretettel adják. Természetesen nem vágjuk fel. Persze, majd ott hátul. Engedjétek meg, hogy megköszönjem, hogy ilyen kedvesek voltatok és eljöttetek a kiállításon megnyitójára és megtiszteltetek ezzel. Valószínűleg nem lesz még egyszer egy 70 éves kiállítás. 140-se. Valójában mindent nektek csináltam. És van egy versem, amit megpróbálok elmondani, hogyha lehet. Persze csak akkor, hogyha eszembe jut. Támadj! Rúgj! Harapj! 170-nel az autópályán vagyok csak szabad. Hirtelen felkiáltok, nézd egy madár, szárnyakat növesztenék, mert akkor nincs határ. Még egy kicsit rálépek a gázra, így rohanunk együtt boldogan halálba. Csa-csa-csa, világok harca, mit nekünk, Petőfi, Ady, József Attila. Köszönöm. Köszönjük szépen, legyenek vendégeink egy kis frissítőre, pár falat a pogácsára, és élvezzék a kiállítást. Köszönjük!